Köszöntöm kedves nézőinket, Gál Dóra vagyok. Önök Kultúrkalauz című magazin műsorunkat látják. A mai adásban elsőként a Petőfi Irodalmi Múzeumba látogatunk, ahol az 1848-49-es forradalom és szabadságharc emlékeit idézzük fel Gyimesi Emese történés segítségével. Ugye 1848-ig Európában és Magyarországon is rendi társadalomról beszélhetünk, aminek az a lényege, hogy az egyén sorsát meghatározza az, hogy melyik rend tagjaként születik meg, és nem nagyon tud változtatni a sorsán. Tehát például egy jobbágy családba született gyermeknek nagyon nehéz kitörni abból a sorsból, amit predesztinált neki az élet, amikor megszületett. Holott, amikor már polgári társadalomról beszélhetünk a 19. század második felében, akkor sokkal több választási lehetősége lesz. És a 12 pontnak nagyon sok része, illetve a reformkorban is az úgynevezett reform ellenzék követeléseinek nagyon sok része éppen erre vonatkozott, hogy legyen sajtószabadság, törvény előtti egyenlőség, és az egyént illessék meg azok a jogok egyenlően mindenkit, amelyek által képes alakítani a saját sorsát. Tehát lényegében az a társadalom és az a világkép, amivel ma is rendelkezünk, az ennek a forradalomnak és szabadságharcnak a következtében alakult ki. Március 15-ének nagyon komoly előzményei vannak, ugye nagyon sok résztvevője már hosszú ideje izgatottan várta azt, hogy kitörjön a forradalom, köztük Petőfi is, és így, amikor eljött az a nap, amikor cselekedni kellett, így már nagyon tudatosan és készen tudtak hozzáállni a résztvevők az eseményekhez, éppen ezért történhetett meg az, hogy egy nap alatt ennyire sok eredményt tudtak elérni, tehát nagyon hatékonyan dolgoztak a forradalmárok március 15-én. Ugye a kezdete a napnak az elején az a Dohány utcai lakás volt, ahol Petőfi, Szendre Júlia és Jókai közösen élt egy albérletben. Innen ment el ugye Petőfi a Pilvaxba a nap elején, ahol Vasvárival és Bujovszki Gyulával találkozott. Ekkor ugye reggel még igen kevesen szállingóztak ott, és ezért elhatározta Vasvári, Bujovszki, Petőfi, hogy hazamennek, és ebben a Dohány utcai albérletben tanácskoznak tovább. És hát itt ikonikus jelenetek történtek, amit aztán később több résztvevő is megörökített. Tehát amikor gondolkoztak, hogy mit évők legyenek, hogyan legyen beosztva az események sorrendje, akkor Vasvári, aki Petőfi szuronyával hadonászott, nem tudta, hogy az a bot, amit fog, az valójában egy szurony is, és kirepült ez a szurony, és Bécs felé fúródott be a falba, és ezt nagyon jó jelnek vették, örültek, hogy akkor cselekedhetnek. Ugyanúgy, ahogy azt is, hogy szerdai napra esett ez a március 15-e, amit pedig Petőfivel különösen jó mennek, hiszen ő szerdán házasodott meg. Tehát a Pilvaxból elindultak a Landerer nyomda és az Egyetemi Ifjúság főépülete felé. Ez a mai Petőfi Irodalmi Múzeumhoz nagyon közel vannak ezek a helyszínek, és ugye itt az egyetemisták csatlakoztak hozzájuk, és ugye a Landerer Helkenasz nyomda, ami a mai Kossuth Lajos utcán van, volt az egyik nagyon fontos helyszíne a forradalomnak, és nem véletlen, hogy a 12 pont legelső pontja az épp a sajtószabadságot hirdette és követelte, és ennek jegyében cselekedtek, amikor ide mentek először, és elkezdték nyomtatni, terjeszteni ezt a 12 pontot, amit egyébként korábban Irinyi József állított össze. Az este előtt még elmentek Budára is a forradalom résztvevői, ugyanis a 12 pont egyik fontos követelése volt a politikai foglyoknak a szabadon bocsátása, így Táncsicsnak a szabadon engedése nagyon fontossá vált a
forradalom résztvevői számára, akik a közben zúgó esővel, mit sem törődve, nagyon nagy lendülettel követték azokat az irányítókat, akik az eseményeket nagyon jól tudták koordinálni. Már az 1840-es években is a kávéházak városa volt, és az egyik leghíresebb a Pilvax kávéház volt. A kávéházban nagyon sok folyóirat volt, ahogy itt a Petőfi Irodalmi Múzeumban láthatjuk, és a márciusi ifjak ezért is szerettek oda járni, illetve azért is, mert ugye Finninger a bérlő nagyon sok aprósággal kedveskedett nekik, francia forradalmárok képeivel rendezte be a kávéházat, a kávé mellé gyakran ingyen reggelit is kaptak, és hát ez egy remek hely volt ahhoz, hogy megbeszéljék ügyes-bajos dolgaikat, és kiterveljék azt, hogy hogyan érdemes elkezdeni azt a forradalmat, amit ugye mindannyian ismerünk a történelemkönyvekből. Ugye ez az asztal, amit itt láthatunk, az egyik darabja azoknak a kávéházi asztaloknak, amelyek ebben a Pilvax kávéházban is találhatóak voltak. Volt itt még például biliárdasztal is, amire sokszor fel is ugrottak a heves ifjak, és így kiválóan érzékelteti, berendezve azt a hangulatot, amit Petőfi és a kortársai átélhettek a Finninger kávéházban. Petőfi Sándor azért is tudott ennyire a vezér alakjává válni ennek a forradalomnak, mert nagyon régen készült arra, hogy kitörjön ez az eseménysorozat. Ugye a francia forradalom történetét nagyon részletesen tanulmányozta, és nem véletlen, hogy már a március 15-ét követően publikált Lapok Petőfi Sándor naplójából című írásában hangsúlyozta azt, hogy logikailag a forradalom első lépése az a sajtószabadság elérése volt. Tehát ő ezt tartotta a legfontosabbnak, nem véletlenül, hiszen maga is író volt. És az a reformlakoma, amire eredetileg megírta a Nemzeti Dalt, ugye március 19-én lett volna, ő március 13-án írta meg a költeményt, és nagyon részletesen rögzítette azt is, hogy milyen körülmények között született ez a vers. Ugye leírta, hogy amíg ő az egyik asztalnál megalkotta a költeményt, addig a felesége, Szendre Júlia egy nemzeti színű főkötőt hímzett maga számára. És ez is hozzájárult ahhoz, hogy nagyon korán kialakult ennek a versnek a kultusza, illetve azt, hogy ők családon belül is nagyon hamar tisztában voltak azzal, hogy mennyire jelentős ennek a versnek a megszületése, mutatja azt, hogy Szendre Júlia hímzett egy olyan tárcát Petőfi számára, amiben belehímezte azt, hogy talpra magyar versért. A Petőfi Irodalmi Múzeumban láthatjuk ezt a tárcát. Ugye az egyik oldalán egy kis puttó látszik, Pest 1848 Sándornak felirat látható rajta. Ugye ez utal arra is, hogy milyen volt Szendre Júlia neveltetése. Miután megismerte Petőfit, nagyon fontossá vált számára a magyar identitás is és a hazaszeretet, és a tárcának a másik fele pedig ezt mutatja meg nagyon szépen a késői szemlélőnek, illetve azt is, hogy ugye a talpra magyar versért a Nemzeti Dal számára is egy nagyon fontos költemény volt.